hónapok óta figyelem őket, ők a varázslatos Magyarországnak az önkéntesei. Figyeltem őket a Balaton felvidéken, az Őrségben is. Most a Bükki Nemzeti Parkban vagyunk, és jól látható, hogy éppen makkot szednek. De az, hogy miért? Mi a céljuk ezzel? Azt én nem tudom. Gergő, makkot szedünk, ugye? Így van. Miért? Segítsél már, hogy ezt nem intézi el a természet maga. Miért kell ide kijönni a lelkes önkénteseknek? Vagy ezt nem oldja meg az erdő maga? Megoldja valamilyen szinten. Amit látod itt is, ez egy kisebb erdő foltocska már. Ugye ezek a nagy nevelőfák megoldották maguknak, hogy növendékeket hozzanak létre. Szeretnénk azt, hogy nem csak ezen a kis területen, és nem csak a vadaknak lenne ugye a mak a földön, hanem ezeket mi most szajkó ládákba fogjuk gyűjteni. Ami azt jelenti, hogy kihelyezünk ilyen virágláda-szerű dobozkákat, és ezeket feltöltjük az éppen megszedett makkokkal. A nevében is benne van ugye, hogy szajkó láda, magyarán a madarak fogják majd nekünk ezt széthordani. Mivel ők ugye gyűjtögetnek télire, ezeket a makkokat ők odukba, egyéb föld alá, ide-oda-amoda ők ezeket eldugják. És ezekkel a kis gyűjtögető helyekkel úgymond megalapozzák az újabb csemetéket. Ez a 14. helyszín és már a 3. évad. 3 éve kezdtük el csinálni a Majd Fészek Holnap az Óceán programot, és igazából egy ilyen hirtelen felindulásban indult, azt gondoltuk, hogy nagyon jó lenne valahogy aktívan is részt vennünk a természetvédelemben a saját két kezünkkel. Megkerestük a Nemzeti Park igazgatóságokat, és mindenkinél nyitott kapukat döngettünk. Úgy tűnt, hogy nagyon örülnek annak az ötletnek, hogy önkéntes csapatokat szervezünk, és felajánljuk a segítségünket, hogy olyan munkákat elvégzünk, amire nekik szükségük lehet. Mennyire örül a Bükki Nemzeti Park annak, hogy a varázslatos Magyarország önkéntesei megjelennek és segítenek nektek? Hát nagyon örülünk annak, hogy a társadalom aktivitást mutat, és sikerül bevonni ezeket az embereket, akik egyébként természetjárók, természetfotósok, és hát szívügyüknek érzik azt, hogy tegyenek a természetvédelemért, illetve hogy megismerjék azokat a területeket, meg azokat a tevékenységeket, amiket mi fontosnak tartunk. A mai nap az úgy kezdődött, hogy próbáltunk olyan helyszínt keresni, ahol jó eséllyel találunk magtermést. Az idei év az nagyon gyenge ebből a szempontból, de hát mivel sokan vagyunk, így annál hatékonyabban tudunk dolgozni, és hát sikerült is olyan helyszíneket találni, ahol nagy tölgyfák alatt tudtunk gyűjteni megfelelő mennyiségű tölgymakot, és hát ezeket zsákokban elhoztuk. Minél több ilyen ember kellene egyébként, akik így úgymond szeretik, óvják és próbálják megérteni a természetet. Igen, és az emberek szeretnek kimenni a természetbe, és szeretnek dolgozni, és nagyon jó érzés, azt látom, hogy nagyon jó érzés az, hogy tudnak adni valamit ők is, a saját két kezükkel, a munkájukkal. Nagyon nagy szeretettel várunk titeket 2022-ben is, és úgy tűnik, hogy továbbra is megyünk, és felfedezzük nemzeti parkjainkat, és dolgozunk, és értéket teremtünk. Tehát találkozunk 2022-ben is, varázslatos Magyarország!